és alig megkötével az addigra Kádárra módosító város az az AVH alkalmazására a magánlevelezésekre szakosodott, számították és kiértékelték más emberek megszállását. Az 50-es években a pártjánál kiszűrítésben férjét rögtön beszálloztak. Őt is kirakták az állásából, nem különben a Béla Dombi Cserjén utcai csak már nem sír. Itt a porszékhoztam, itt a személyzeti osztályvezető belőle a magyar elvirakciózásánál. folyik a kis óvodástály. Tanács tájékoztatási hivatalosának osztályvezetői székében. Lévi, mutasd meg magad apának, hogy hogy Mi a baj? Állambiztonsági jelentés. Mi a baj? Anya mosogat. Pisze. Nézd csak, nézd oda apá. Apa hol van? Ó, de szép hisztis kislányunk van. Ezt is megmutatjuk mindenkinek, jó? Jó? Gyere! Megmutatjuk mindenkinek, hogy milyen szép hisztis kislány van. Nézze csak meg mindenki! Nézze csak meg mindenki! Milyen kis hisztis! Miközben a viaszos vászonnal takar.